Sziasztok! Desdá jövök a Revolution Robotics-tól. Rögtön egy kérdéssel kezdenék. Szerintetek mi kell ahhoz, hogy a gyerekeket mérnöki karrier irányába motiváljuk? Szerintünk erre van szükség. Egy olyan versenysportra, ami egyrészt szórakoztató, élvezik a gyerekek, másrészt kihívást nyújt a számukra, és sikerélményt ad nekik, de emellett fel, és bárki számára hozzáférhető. A robotversenyek ma olyanok, mint a kosárlabda volt nagyjából 100 évvel ezelőtt, amikor a sport kialakult. Képzeljétek el, mi lett volna, ha lett volna egy Nike kosárlabda és lett volna egy Adidas kosárlabda, mind a kettőnek rendkívül bonyolult szabályrendszere lett volna, nem lett volna semmi átjárhatóság a bajnokságok között, és csak mondjuk drága cipőben lehetett volna a pályára lépni. Valószínűleg nem terjedt volna el ez a sport. Sajnos most ez a helyzet a robotversenyekkel. A jelenlegi robotversenyek egyszerűen drágák, túl komplexek. Szakképzett mentorra van szüksége a csapatoknak ahhoz, hogy a gyerekek el tudjanak indulni ezeken a versenyeken. Zárt platformokkal lehet csak versenyezni, nincsen átjárás a bajnokságok között. És hiába versenyez több ezer csapat ezeken a játékokon minden évben, így is kizárja a gyerekeknek a jelentős részét ebből a lehetőségből. Visszatérve a kosárlabdához, mi kell ahhoz, hogy valahol legyen egy kosárcsapat? Kell egy gyerek, kell egy edző, kell egy nagyjából tiszta terem, és kell némi elektromosság. Hiszünk abban, hogy ahol lehet csinálni egy kosárcsapatot, ott lehet robotversenyt is szervezni. De mi kell még ugye egy robotversenyhez? Hát kell hozzá egy klassz robotplatform. Ezen dolgozunk gőzerővel jelenleg a csapatommal. A robotplatformunk az gyakorlatilag egy bárki számára hozzáférhető robotplatform. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy sokkal olcsóbb és sokkal kevésbé komplex, mint jelenleg a piacon kapható robotkészletek. Ezt úgy tudjuk elérni, hogy a robotokat teljesen non-profit alapon értékesítjük. Emellett teljesen nyílt forrású a hardware és a szoftver is, és nagyon egyszerűen programozható a mobilappunkon keresztül. Magát a Revolution Robotics-et Jason és Jared alapították. Gyakorlatilag kettőjüknek összesen több mint 30 év tapasztalata van a robotversenyek terén. Jared mögött számos sikeres startupár Silicon Valley-ből. A gyerekei iskolájában robotikai csapatok mentoraként szerepelt, és ő a fő befektetője az alapítványnak. Emellett pedig Budapestre költözött nemrég, úgyhogy ezért van a teljes termékfejlesztés itt Budapesten. Jason pedig évekig szervezte a VEX versenyeit, sőt igazából ő építette fel nullára ezeket a versenyeket. Ma ezeken több mint 18 000 csapat versenyez világszerte, úgyhogy mondhatjuk, hogy értünk ahhoz, amit elkezdtünk és amit csinálni fogunk. Összeszedtem nektek egy röviden, hogy mik a terveink a jövőre nézve. Májusban indul a Kickstarter kampányunk 1000 robottal, ez gyakorlatilag egy publikus beta teszt lesz. Ezeket a robotokat júliusban tervezünk legyártani. Ami a beta tesztből visszajelzés a felhasználók részéről, azt tervezünk beépíteni a termékbe, és karácsonyra a boltok polcani szeretnénk lenni megvásárolható termékként. 2020-ban pedig indítanánk a versenyeinket 4 kiválasztott helyszínen. Ezek közül az egyik természetesen Budapest, ezen kívül London, San Francisco, illetve Phoenix. Ott bal oldalon láthatjátok a robotunkat, ami egyébként itt is van nálam. Itt, mi a prototípusunk. Úgyhogy ha felkeltette az érdeklődéseteket az, amivel foglalkozunk, amit csinálunk, akkor megtaláltok az előadás után ott a terem végében valahol a pult környékén, és ki is tudjuk próbálni. Tehát akit érdekel, az nyugodtan jöjjön és próbáljuk ki ezt a robotot. Illetve itt szeretném megköszönni a Decent Labs-nak a lehetőséget, hogy az ő területükön, vagy az irodájukban fejleszthetjük ezt a robotot. Köszönöm szépen a figyelmeteket, úgyhogy ha szeretnétek megnézni a robotunkat, akkor megtaláltok. Köszönjük Dávidnak az előadást! És akkor a ma este utolsó előadója nem más, mint Hudec Attila, aki arról fog beszélni, hogy mi lehet a jövőben egy olyan növénytervesztési forma, amit akár a saját lakásunknak a belsejében is meg tudunk majd valósítani. Attila, kérlek! Köszönöm szépen! És csak a félértések elkerülése véget, itt nem a növényekre gondolunk most elsősorban, ugye ez már most is elég jól működik, illetve a különféle snizzinges megoldásokat is mindig ismerjük. Ennél fokkal összetettebb megoldásokra kell gondolni. Aztán Bányt említett, hogy az Agroinno nevű startup képviseltében vagyok itt.
beltéri növénytermesztéssel foglalkozunk, és gyakorlatilag az ehhez használatos technológiát, hardvereket fejlesztünk, és tervezünk értékesíteni a közeljövőben. De csak egy pár szóban arról, hogy akkor mégis mit értek ilyen városi növénytermesztés alatt. Itt egy pár példát felsoroltam, láthatok növénygyárakat, láthatok szupermarketben elhelyezett fűszergyártó bódét és otthoni növénytermesztő készüléket is, illetve egy olyan konténeres megoldást is, amivel szintén lehet bárhol a városban növényt termeszteni. Azt gondolnátok, ez egy 21. századi találmány, pedig nem így van, már az 1900-es évek elején szóba került ez, de igazán az 1964-es bécsi világkiállításon, illetve nem világkiállításon, hanem kertészeti kiállításon kapott először nagyobb figyelmet. Egy pár képet láthattok így a múltból, illetve most már nem, mert tovább léptünk. De a lényeg, hogy mi kell ugye a beltéri növénytermesztéshez, erről láthattok most itt egy diát, gyakorlatilag így néz ki egy konténernek a belseje, itt elsősorban a talaj helyettesítésére koncentrálunk, itt szükség van egy termesztőközegre, illetve bizonyos növények esetében nincs is, de ezen kívül szükség van fényre is, és ezt a fura lilás fényt azért látjátok, mert ez a kék és a piros fénynek a keverékéből jön össze, ez a egészen 10 évvel ezelőttig a kutatások azt támasztottak rá, hogy ez tudja legjobban boostolni a növények növekedését, úgyhogy a legtöbb termesztéshez használatos mesterséges fény az most már ilyen színű. Ez a klímaberendezés azt hivatott illusztrálni, hogy ha már beltéren termesztünk, akkor próbáljuk kiküszöbölni az időjárásnak a káros hatásait is, és optimalizáljuk a növény igényei ez a mind a hőmérsékletet, mind a páratartalmat, de fontos a szellőztetés is, meg különben nagyon könnyen gombás fertőzések tudják felütni a fejüket. Ez a kémcső pedig a tápoldatot mutatja nekünk, ez azt jelenti, hogy ebben a termesztési formában kiemelkedően fontos az, hogy a megfelelő ásványanyagokat és nyomelemeket adagoljuk a növénynek, és ezáltal még sokkal hatékonyabban és nagyobb mennyiségben tudunk termeszteni. És az utolsó komponens az pedig az a széndioxid, ezt ugye mind megtanultuk az iskolában, hogy a széndioxid alapvető eleme a fotoszintézisnek. Ennek a légkörben, vagyis a való feldúsításával abszolút lehet növelni a terméshozamot. Hogy hol tartunk most? Egy pár szóban ismét egy növénygyárról láthattok egy képet, ez nem a legjobb szóra, majd keresem a megfelelő magyar kifejezőt, egyelőre így fordítottuk el. Amerikában már több százmillió dollárt kaptak olyan cégek, amik ilyeneket létesítenek, de Japánban is egyre több ilyen gyárakkal lehet találkozni. Ez pedig egy remek példa annak, hogy a városoknak a használaton kívüli területeit hogyan lehet hasznosítani. Ez például a londoni Clapham környékén levő elhagyatott metróállomásban létesített kis növénytermesztő készülék és a büszke csapat mellette, amint gyönyörködik a termésükben. De ezen kívül már nagyon sok étteremben megtalálhatóak mikrozöldek, adott esetben pedig a mikrozöld, bocsánat, az növényi csírák, illetve sokan próbálkoznak más salátának és fűszernövényeknek is a termesztésével, és előszeretettel használják ezt föl is rögtön a készételekben. De a legegyszerűbb példák azok a lakóházak, amiket már úgy építenek meg, hogy konkrétan egy teljes kertet gyakorlatilag beépítenek. Itt láthatjátok, hogy a távolról valószínűleg nem látszik, de hogy a megytől és az epertől elkezdve tényleg a barackon át, a spenótig nagyon sokféle növényt meg lehet így termeszteni. És végül, de nem utolsó sorban, Csapból is ezt hogy biztos találkoztatok vele, az Antarktiszon is sikerült már ilyen körülmények között előállítani, illetve talán, ha jól emlékszem, legutoljára a kínaiaknak sikerült a golcsötét oldalán csirázásra bírni bizonyos növényfajtákat, azért nem volt teljesen siker, de azért haladunk. És akkor egy pár szóban a lényeg, hogy akkor mit hoz szerintünk a jövő. Ez a zöldséges pult, ez gyakorlatilag olyan növényeket mutat, amit gyakorlatilag a városon belül bárhol meg tudtok termeszteni, és ez például egy zöldséges simán megoldhatja a hátsó szobában, és utána az éppen leszületett portékát pedig kirakja előre. Hát nyilván ez egy nagyobb hátsó rész kell, de megoldható. Ez pedig a reklám helye, ez a látványterve a termékünknek. Itt a bal szélen láthattok egy növénytermesztő készüléket, mert abban is hiszünk, hogy otthon is lehetséges, vagyis lesznek emberek, akik szeretnék az otthonukban megtermeszteni azt a zöldséget, gyümölcsöt, amit utána elfogyasztanak. És ez azt gondoljuk, hogy új iparággal fognak születni. Gyakorlatilag lesznek olyan üzletek, amik arra lesznek dedikálva, hogy az emberek kiválaszthatják azt,
akár termésre kész állapotban, hogy milyen növény szeretnének ebbe az otthoni kis, mondjuk úgy, hogy növényinkubátorba elhelyezni, és akkor gyakorlatilag nincs más feladatuk, mint hogy rendszeres időközönként után töltsék a tápoldatot és szüreteljenek. Illetve lesznek olyanok is, akik az ehhez szükséges algoritmusokat fogják optimalizálni, növénynemesítésre érdemes itt gondolni, és gyakorlatilag akkor egy növény-algoritmus kombinációt lehet majd megvásárolni a boltokban, ez már lehet, hogy elég futurisztikusan hangzik, de szerintem ez 5-10 éven belül kb. Ugyanolyan elterjedtebb, mint az önvezető autók. És hogy miért csináljuk mi ezt az egészet? Hiszünk abban, hogy ezzel egy fenntartható környezetet lehet elérni, nem kell átutaztatni a félvilágot ahhoz, hogy mondjuk a tél közepén lehessen Skandináviában almát kapni, az egy nem is olyan régi tapasztalat. Rá volt írva szépen az almára, hogy Új-Zélandból érkezett oda, hát nem tudom, hogy mennyi szén-dioxid kibocsátásába került ez. Illetve ha az ember szeretné éppen kitenni a lábát a földről és meghódítani akár a Marsot, talán láttatok a nem tudom, hogy a sorozatból van-e, vagy pedig a Martian című filmből, de ott is ilyen eljárásokkal termesztik a növényeket, úgyhogy a naprendszer benépesítésének is az egyik eszköze lehet ez. Én is köszönöm szépen a figyelmet, és hogyha van bármi kérdésetek, akkor kedvesek. A kérdések utolsó kérdéskör. Sziasztok! A növénytermesztéssel kapcsolatban a kérdésem, hogy egy kicsit összetett lesz, vagy több részből fog állni valószínűleg, hogy egyrészt most én olvastam egy-két dolgot ezzel kapcsolatban, és ugye az van mondva, hogy még egyelőre nem a leggazdaságosabb termesztési forma. De most ezt nem tudom, hogy ezt globálisan lehet-e megfogalmazni, mert ugye teljesen más termeszteni New Yorkban, meg mondjuk Magyarországon, ahol a munkaerőnek a költség az sokkal kevesebb, mint mondjuk nem tudom, Amerikában vagy nyugaton. Illetve, hogy tartunk-e már ott, ahol régen úgy gondolom, hogy ennek a technológiának korláta volt az, hogy csak ilyen leveles növényeket, és mondjuk nem tudom, retket, meg paradicsomot, meg ilyeneket nem volt gazdaságos üzemeltetni, és csak egy ilyen zárójeles kérdés, még pluszba, bocsánat, hogy ti egy terveztek konkrétan ilyen létesítményt létrehozni, vagy pedig a technológiát akarjátok létrehozni ehhez. Köszönöm. Ez egy ilyen 3-1-ben kérdés volt, mint a kájéba, semmi gond. Próbálom nagyon rövidre fogni, más kérdésre is legyen idő, úgyhogy a gazdaságosságról majd nagyon szívesen beszélek külön. Több megoldás is létezik rá, vannak olyan verziók, ahol ez megoldható, de természetesen inkább olyan helyeken, ahol egyébként magas a munkaerőnek a fajlagos költsége, ahogy mondtad is. Lehet, hogy nekünk sem Magyarország most az elsődleges célpiacunk. Mi is volt a második kérdés? Ja, igen. Pont ezért mi úgy gondoljuk, hogy a bonyolultabb, összetettebb növényeket, azokat érdemes már termés közeli állapotban kiszállítani a készülékkel együtt, mert egyébként ez egy elég, nem a technológia hiányzik hozzá, hanem ehhez iszonyatosan el kell mérni az egésznek a tudományában, tehát gyakorlatilag nem ki kell képezni magát kertészmérnöknek, másképpen ezt nem tudja megoldani, de ezt mi így próbáljuk áthidalni. És, bocsi, teljesen elfelejtettem, mi volt a nagyik kérdés. Igen. Mi a készüléket, tehát elsősorban azt a készüléket fejlesztjük, amit ott láthatok a látványterven, de ez leginkább amiatt van, hogy egy startup alapvetően szűkös erőforrásokkal gazdálkodik, úgyhogy most ezt tűztük ki elsőként, aztán később nagyon szeretnénk nagyobb és ambíciózusabb projekteket is megvalósítani. Az én kérdésem is ehhez kapcsolódna, és az lenne, hogy a tápoldat, ami táplálja ezeket a növényeket, ennek a kapcsolata a földdel, amiben egyébként növekedne ez a növény, ennek a háttér, ennek a kapcsolatáról tudnál esetleg beszélni, milyen hatással van a földre, amit ez felszabadítja, vagy a tápanyagokat, amiket ebbe a tápoldalba kell tenni, szintén a földből nyeri ki, és tehát, hogy milyen háttérkapcsolat van a kettő között. És ez pozitív, vagy nem tudom. Alapvetően ugyanazokat az ásványi anyagokat és nyomelemeket kell megadni a növénynek, mint amiket a földből is kinyer. Annyi a különbség, hogy a növénynek nem kell extra energiát fordítani arra, hogy a földben ugye oldott állapotban. Tehát ezek az ásványanyagok a talajban megvannak, ugye ezek kioldódnak, és a gyökeren keresztül felszívódnak itt.
rögtön oldott állapotban odajut a gyökérhez, picit kevesebb energiával kerül ez. Ilyen szempontból mondhatjuk, hogy pozitívabb. Az, hogy ez milyen állapotban kerül előállításra, tehát gyakorlatilag ezeknek az ásványanyagoknak ugyanúgy vannak súlyi, és abból össze lehet keverni, de megmondom őszintén, ez nem a teljesen a szakterületem, úgyhogy most azért nagyon nem mennék vele, mert lehet, hogy könnyebben meg tudsz fogni. De én azt gondolom, hogy összességében egyébként arra kérdésre nehéz válaszolni, hogy jobb-e ez a növénynek, mert a végén így is meg fogjuk enni, tehát ilyen szempontból szegénynek lehet, hogy akkor ez így nem jó, de hogy... Nekünk azért jó, mert teljesen, tehát olyan... De biztosak lehetünk abban, hogy ez a növény minden olyan szükséges tápanyagot megkap, amire neki szüksége van. Ellentétben a termőfölddel, ami azért van benne egy bizonytalansági faktor, méghozzá, még akkor is, hogy a legmodernebb szondákkal már elég jól ki lehet analizálni a termőföld összetételét. Még ehhez kapcsolatban gondolatom, hogy nem lehet, hogy ez valami olyan helyzetet teremt, mint mondjuk így a gyorsétel volt így az étkezésben, hogy igen, ennek egy ilyen nagyon könnyű és gyors folyamata van, hogy ez feltöltődik ez a növényünk, a tápanyagokkal, amivel megesszük, és akkor tudjuk vége. Ellentétben azzal, hogy van egyfajta valami küzdelem azzal, amit a talajban nő fel, nem tudom, tehát ezeket mindig vizsgálja le pályának, nyományának. Tudtam már nem, de ez egy nagyon érdekes felvetés, és lehet, hogy érdemes akkor megvizsgálni. Azért ez relatív egy ilyen 30-40 évet, azt azért tudni kell, hogy ez azért nagyon radikálisan nem tér el ez a termesztési forma attól, amit mondjuk az üvegházakban tapasztalunk, és azért azt biztosan ti is tudjátok, hogy az üvegházakban nagyjából, tehát a magyarországi például a zöldséggyümölcs termesztés, koncentrálunk a paprika paradicsomra, gyakorlatilag ennek a 60-70%-a már földmentes termesztéssel zajlik. Úgyhogy eddig nagyon nem láttam, hogy panasz lett volna erre, bár sokan azt mondják, hogy az üvegháziadnak nagyon rossz íze van, de szerintem igazából, hogyha mondjuk a veresi paradicsomot ismeritek, ők kifejezetten desszertnek állítanak elő koktélparadicsomot, és hát exportra gyártanak, Tesco-ban is egyébként meg lehet venni, de kiemelkedően finom íze van. Én Dávidtól szeretnék kérdezni, hogy feltételezem, hogy a Oktatási Minisztérium nem tervezi a Nemzeti Alaptantervbe bevezetni a robot technológiát, hogy milyen platform van arra, hogy tényleg tudjátok oktatni a gyerekeket, és hogy kik lennének a mentorok? Nagyon jó kérdés, különösen a mentorok része. Tehát jelenlegi robot platformoknál az egy jelentős probléma, hogy a mentorokon rengeteg dolog múlik. Tehát például egyik nagy platforma a LEGO, ők évente egy bajnokságot rendeznek, és itt egy picit lejt a pálya, tehát azok a csapatok tudnak jobban szerepelni, akik több pénzt költenek és jobb járnak a mentoruk. Mi ezt szeretnénk azzal, hogy egyszerűbb terméket próbálunk nyújtani, ezt szeretnénk megváltoztatni. Tehát gyakorlatilag nem kell egy szakképzett mentor ahhoz, hogy a csapat el tudjon jutni oda, hogy versenyezhessen. És a platform pedig a saját platformunk. Tehát, ettől függetlenül a versenyeinket nem akarjuk úgy megoldani, mint ahogy a LEGO, tehát hogy minden más platformot kizárunk. Egy olyan versenyt akarunk létrehozni, ahol a bajnokság bizonyos részén bármilyen robottal indulhatnak a versenyzők. Hozhatják a LEGO-jukat, hozhatják a Vexpert. Remélem, hogy ez így válaszolt. Csak egy rövid kérdést szeretnék visszakötni a legelső előadáshoz, hogy kávét lehet-e termeszteni ilyen környezetben. Illetve, hogy ne csak az egyik előadótól kérdezzek, hogy állunk a kertész robotokkal? Nagyon gyorsan mindenféle növényt meg lehet termeszteni ezzel a módszerrel, az egy nagyon nagy kérdés, hogy van-e értelme. A kávé, jól tudom, az egy... Jó, cserjét, tehát kávé cserje, mint olyan ugrik be így egyből, úgyhogy nekem ez abszolút out of the scope volt idáig, mert ez egy bokros növény, tehát nagyobb kiterjedés és nem a leghatékonyabb emiatt. De meg lehetne termeszteni elméletileg. Mi pedig szeretnénk, hogyha a robotunk mögött felsorakozna a kertész robot hobbistáknak a csapata, úgyhogy bízom benne, hogy hamarosan ez is megvalósul.
Én azt szeretném kérdezni az Agrainos csapattól, hogy itt vagyok valahol, hogy nektek milyen konkrét tapasztalataitok vannak kábítószer tartalmú növények termesztésével? Köszönöm a kérdést. Videófelvétel készüljük. Mondhatnám, hogy amikor az egészet kitaláltuk, nagyon be voltunk tépve, de nem volt minden vége. Ha videófelvétel is készül, akkor természetesen semmilyen kapcsolatom nem volt soha ilyesmi. Technikával termeszteni meg végképp nem. Viccet félretéve termeszteni tényleg nem termesztettünk, de tisztában vagyunk vele, hogy azokban az országokban, ahol egyébként orvosi célra ez egy teljesen elfogadott, sőt akár mondjuk említhetjük Hollandiát, ahol egyébként fogyasztási célra is használják, ott nagyon sokan termesztenek ilyen módszerrel marihuánát. Sokszor megkaptuk tanácsként, hogy teljesen hülyék vagyunk, miért nem termesztünk inkább, abban sokkal nagyobb pénz van. Meglátjuk, hogy ez sikerül-e egyelőre, amit most kitűztünk stratégiának, aztán majd átgondoljuk újra, hogy esetleg. A drogterjesztő robotfobisták pedig szeretnék, hogy nem sorolkodának Köszönjük szépen!